Hétfejű sárkány, Vörös Sándor verse. Iszapostóból száz karika száll, a hétfejű sárkány odalent vár. Odalent pipál, folyton füstöl hét fekete szája, fűsz vagy gyökérből hét öblös pipája. Béka lencséből vágott dohánya, vizitök levélből hét háló sapkája. Amikor haragos, kavarodakatlan, hét kupakupakja nagyon csattan. Ügyes voltál, köszönjük szépen. A végén majd még egyszer megtapsoljuk őket, és most Gyurcsik Máté következik, aki Zelk Zoltán Csilingel a gyöngyvirág című versét fogja elmondani. Csilingel a gyöngyvirág, Zelk Zoltán verse. Csilingel a gyöngyvirág, fehér a ruhája, meghívja a virágokat tavasz esti bálra. Öltözik az orgona, lila a ruhája, kivirít a kankalin, a szegfű és a málva. A vadrózsa rájuk nevet, bolondos a kedve, a rigó is fütyent egyet, helymi lesz itt este. Táncra perdül a sok virág, illat száll a légben, örtálnak a gesztenyefák, illem túlul szépen. Szellő is megfürdik a virágillatban, s arra ébredünk fel reggel, napsugaras nyárban. Köszönjük szépen! Kabók Nelli következik. Es, eső, es. Es, eső, es, ne költés. Es, eső, es, holnap délig es, zap, szapó, rodjék, búzra, bokró, sodjék, az én hajam olyan legyen, mint a csíkó farka, még a nál is hosszabb, mint a Tisza hossza, még a nál is hosszabb, mint a Duna hossza. Köszönjük szépen! És most a pillangó csoportból szólítanám ide Balogh Dominikot, Füzesi Esztert, Ambrus Petrát, Bőti Maját és Bogdán Orsolyát. Kicsit közelebb a mikrofonhoz. Gyertek előrébb egy picikét. Egy kicsit közelebb a mikrofonhoz, mondják. Egyszerre mondjátok? Vagy külön-külön? Külön. Jó, akkor aki kezdi, az álljon először, jó? Mikrofonba beszéljetek, jó? Zelk Zoltán a három miért. Egyszer régen, nagyon régen, zúgó erdő közelében. Három ülak összegyűlte, sejen fűre települte. Ottan se ültek sokáig, talán csak egy fél óráig. Amikor felkerekedtek, hogy már végre hazamennek, egy sarka felettük szállott, és felkiáltott. Mit csináltok? Mit csináltok, három ülak? Úgy ültök ott, mint az urak. Úgy ült bizony, mint az urak. Felelték a három ülak. Ezután már urak lesztünk, ebédre rókapus lesztünk. Nem fogjuk az időt lopni, most indulunk rókapolni. Csacsi szarka nem elhitte, repült is már a hiét vitte, és buta róka is elhitte, de hát hogy ne hitte volna, akármilyen ravasz róka, mert a szarka így kiáltott. Egy jegenye fölött szállok, mikor lenézek a földre, három nyulak ülnek körbe, összebújva tanácskoznak.
mókát esznek. Ennek a felese móka, tette is a lábát a róka, futott ki az erdőszélre, csak mielőbb odaérne. Hát, amint ott futott szaladt, szembe vele farkas haladt. Szaladj fel is, komán farkas, jaj, mit láttam ide hallgass. Az erdő közepén jártam, én most is borsódik a hátam. Sosem láttam ilyen szörnyet, ott ültek három szörny. Három nyúl volt is akkora, fél méter is volt egy foga. Hát még miről beszélgettek, hogy aztán csak farkas tesznek. Na hiszen egyéb se kell, a róka is futni kezdett. A rókával versenyt futott, majdnem az orrára bukott. Addig futott, amíg szembe vele nem ért egy nagy medve, így szólongatta. Hova szaladsz, farkaskova? Medve komám, ne is kérdj, szaladj, ha kedves azért, erdő közepibe jártam. Jaj, mit láttam, jaj, mit láttam. Három nyulak ottan ültek, éppen ebédre készültek. Akkora volt foguk, szájuk, kisegérke vagy hozzájuk. Hát még miről beszélgettek, hogy aztán csak medvét tesznek. Egyébre sem volt már kedve, szaladni kezdett a medve. Elő róka, hátul medve, közben a farkas lihegve. Így szaladtak erdő szélén, szomszéd erdő közepébe. Szaporán szedték a lábuk, szellő se érjen utánuk. Amíg futottak lihegve, egy vadász jött velük szembe, nézi is őket nevetve, együtt szalad róka medve. No, hiszen csak ne nevessél, hiszen nem bajnessél, szalad inkább te is erre, kiáltoztáljon meg. Erdőben három szörnye, muska sem örvel őket, három múl, de már korán, nem láttam még ilyen csodát. Hát, tett a lábát a vadát is, ellopta a pusztáját is, ijesztében megragadta, most a legszebb érjenek magam. Csak meghallják a szörnyek, én sohasem vadászok többet. Ez alatt a nyuszi házban, műszállagból vetett ágyban, három nyuszi alatt szépen összebújva békesség. Köszönjük szépen, nagyon ügyesek voltatok, helyet foglalhattok. És most Kecskés Dorottyát és Herceg Kincsőt kérem a mikrofonhoz. Ők Hétvári Andrea Kertecskénben című verset mondják. Álljatok közel a mikrofonhoz. Főleg állítom egy picikét, és nem kell félni. Nyugodtan hangosan. Hétvári Andrea Kertecskénben, hogyha egyszer sok pénzem lesz, veszek három kertecskét. Kertecskénben sok virág lesz, nézek fölnek nézecskét. Nézecskét a jótámba becsorgatom, úgy járom három kertet keresztül, a számnövesztő szép táncom, számnövesztő barázsig én dúdolok, dúdolok, irigykednek a tündérek, na hát milyen szép dolog. Hatalmas lesz három kertem, bennük a holt hálót sző, létráról néz rá a napra, és róla felhőpárna nő. Felhőpárnán tündérnépek, egész nap csak ugrálnak, ráfeküdhet, aki jó volt, szót fogadott anyának.
hogyha aztán elfáradok, és megunom sok pénzemet, aranyesőt zúdítok, hogy majd nagyot nézzetek. Nagyon ügyesek voltatok. Pataki Csenge és Makra Mihály következik. Versüknek a címe Pillangok. Álljatok nyugodtan közel a mikrofonhoz, és jó hangosan. Száz virág rebben, szél nem rezdül, pillangok szárnya égbe lendül. Ezer reszkető lélek, ezer parányi csoda, mind-mind lelkek, édes mosolya, meg annyi vágyad és meg annyi álmod, ha egyszer elrepülnek, többé nem találod. Csodáld röptüket, ha szabadon szállnak, bízó szívedre mindig rád találnak. Kezeden pihennek, szárnyuk rád ragyog, mint földre szállt gyémánt csillagok. Nyitott tenyered nyújtsd, ne öklödet, a törékeny szárnyokat megsebezheted. Élvezd te is boldog táncukat, mely önfelett mámor édes kábulat. Szap elbújnak nedves falevélen, napfényben táncolnak, gyémántként ragyognak, és álmodnak, aki álmodnak. Életedben, ha kevés boldogságot találsz, a vágyaidra, mint a pillangóra, úgy vigyázz. Vörös Sándor, béka a fatövén, béka a fatövén, ezer éves csodavén, ugrik a kövön át, keresi a vacsorát. Nem kell neki liba máj, szúnyogokra fog a fáj, nem kell neki teletál, bogarakat vacsorál. Nagyon ügyes voltál, és nagyon szépen mondtad, most Gancsik Antónia következik. Zerg Zoltán, tavaszi dal. Zerg Zoltán, tavaszi dal. Egy, kettő, három, négy, kisőzik-e hová még? Elég, hogyha tudom én, tavasz elé futok én. Egy, kettő, három, négy, te kis nyuszik hová még? Se erdőbe, se lépve, a szép tavasz elébe. Egy, kettő, három, négy, te kis madár végül légy. Olyan szép daldaloljál, szebb legyen a tavasznál. Gulyás Adél, Nemes Nagy Ágnes versét mondja, Tó és fűzfal címe. Nemes Nagy Ágnes, tó és fűzfa, ez a tó nyugtalankodó, vékony fodrát fogyhatatlan sustorogtató, és még fordul erre, arra, aztán visszahull, ár fölötte áll a fűzfa, nagy halába burkolózva, mozdulatlanul. Egy, kettő, három, négy, kisőzik-e, hová mész? Elég, hogyha tudom én, tavasz elé futok én. Egy, kettő, három, négy, kis nyuszika, hová mész? Se erdőbe, se létre, szép tavasz elébe. Egy, kettő, három, négy, te kis madár, vígan légy. Olyan szép dardaroljál, szebb legyen a tavasznál. Zerg Zoltán, tavaszi dal. Egy, kettő, három, négy, kisőzik-e, hová még? Elég, hogyha tudom én, tavasz elé futok én. Egy, kettő, három, négy, te kis nyuszik, hová még? Se erdőbe, se lépre, a szép tavasz elébe. Egy, kettő, három, négy, te kis madár, vígan légy. Olyan szép daldaloljál, szebb legyen a tavasznál.